hol már ember nem segíthet. Nagyon kérlek, segíts rajtam, Csíksomlyói Szűzanya. Gyermekkoromban nagyanyám, mikor megtért kegytemplomodból, a búcsúról, mézes kalács szívvel, búcsú fiával, cukorhalakkal, zsebkendőjét ott lábadhoz érintette, és azzal törült meg, hogyha betegek voltunk, ha hűlés vagy bármilyen orvul belülről támadó rosszul lét, heveny fájdalom kerülgetett, és mindig megsegítettél, Jézusnak anyja, Szűzanya. A tőled pünköstkor hozott búcsúfia, Mária verejték kendő kigyógyított az összes betegségekből. Sárgaság, hidegláz, szembaj, nagyanya imáival együtt azon mód jó messze elkerült minket, meg annyi gyermeki esztendőkön által. S te megóvtad az életem, hogy felnövén, majd fél száz esztendőket így megérjek, háladatlanul, csak alig gondolva tere át, Szűzanyám. Bajban vagyok, látod, és hozzád szaladok az üres templomba. Eléd térdeplek, halkan imáimat mormolom, hogy megsegíts háladatlan gyermeket, hosszú hónapok alatt megtört és hozzád megtért felnőttet, mert iszonyatos betegség ólálkodik körülöttem. A testemet nyaldossa lángoló nyelvével, kóstolgat, mint áldozatát fenevad, és én riadtan pislogok körbe, várom a megmentő kendőt, de nincs nagyanyám, aki homlokom letörülte, és körbeízlel a sújtó félelem, a bizonytalanság rettentő, mardosó hullámverése. Úgy térdelek előtted, mint 40 évvel ezelőtt, minisztráláskor, az oltár mellett, mi alatt a pap hozzád fohászkodik, vagy szent fiat testét mutatja fel épp a vasárnapi népnek, Jézus vérét kortyolja, és én hű gyermeki szolga csengettyűd rázom hűségesen, mielőtt magukhoz veszik az érettünk megtöretett testét, sorban jövő bácsikák, nénikék. Szépen könyörgök, Csíksomlyói Szűzanya, segíts rajtam, mert még soha nem voltam ilyen nagy bajban, hogy az élet delén, tele bőröndökkel, megrakottan, alig kamasz gyermekekkel kelljen torpannom, hogy a kór, a rettentő betegség lekötözhet, tehetetlenné, megtörté, kiszolgáltatottá tehet, ki nem ura már a testének, s csak a lélek pislákoljon benne aprón, takaréklángon, mint gyertya picilángja. Segíts meg, kérlek, Szűzanya! Úgy szeretnék még gyermekeimmel hegyek és völgyek, dús lankák, sűrű erdőségek, a környező vidék ölén járni, gombászni, gyógynövényért, vagy csak úgy, kedvünkre kószálni, menni örömmel, kicsi családommal a hegyre fel, völgybe le, s elpihenni, ha jön az éj, a csillagok alatt, este. Segíts! Te már mindent tudsz. Azt is tudottán, hogy bizton segítesz-e. Míg én itt műszerek és orvosok kénye kedvének kiszolgáltatva hánykolódom mélységek és magasságok között oly bizonytalanul. Csak egy jelet adj, s benne nyugalmamat megtalálom. Csak egy jelet, mint alagút végén a fényt. És ki eddig annyi mindent kipróbáltam, s nem segített semmi. Te meg tudsz segíteni. Te visszahozhatod még a tűhegynyi reményt, a lélek jó nyugalmát, hogy végre visszakapjam, mert azt is tudod, hogy mennyi kínra szántás, kínok közt is higgyek abban a csöpp reményben, hogy meggyógyulok hamar, és nem ágyban, falak közt élek egymagam, betegség szíjaival lekötözve, egykor oly fürge izmaim. Tudod te, mit ér az élet, és azt is, hogyha így kell élni, akkor nem is olyan nagy dolog a halált.